Hello, szia mindenkinek, én Attis vagyok, ez pedig itt a Minecraft, és ez nem Lego. Ott a távolba, ha meg is tudom, hogyha egyik irányba jöttem fel. Azt hiszem, akkor innen jöttem. Igen. Ott volt egyébként a régi házam, aztán megtaláltam, de ott a távolba, ott találtam egy NPC falut. Avval is fogok menni, csak hogy találszok, mert találtam egy ágyat. Addig átraktam Peacefulra, hogy nehogy megtámadjon valami csúnya lény, aki meg szeretne enni. Ebben a részben akkor szerintem az NPC falukról lesz szó. Egy kicsit ugye az 1.8-as update-et még szerintem nagyon sokan tudják ma, hogy mi ez, mik vannak benne, de azért egy kicsit beszélek róla. Az NPC faluk szinte nagység ugyanúgy építették meg az összeset, egy szép nagy barlangjár általában mindegyikhez. Csak ezt sokan nem tudják, mert nem olvasgatnak fórumot, még ilyenek, én azért rendszeresen olvasom, mióta Minecraft ezek. Ez a skinem, ez tök életesen élő munka lesz. De majd egy föld alatti útot ki kéne ásni. Nem is olyan rossz ötlet, lehet majd videón kívül megcsinálom. Hát ez a Minecraft, azt hiszem úgy fogom, hogy 2 naponta töltök fel egy videót. Mert az úgy még szerintem jó is. Arányos is, hogy minden 2 naponként kaptok belőlem egy adagot az agymenéseimről. És ebbe a házban hogy megyek be? Itt. De jó. Na, ez szép. Azt hittem legalább ide valamit beraktak, hogy így meg akarnak előlem óvni. Ja, hogy vasblokkot. Vagy ez csak kő? Á, ez csak kő. Mindegy, azért elviszem. Azt hittem legalább vas. Ilyen vasblokk, ilyen kicsibe. Vagyis többbe. Azt hiszem abba is lehet érteni. Stone. Ja, nem, az a kő. Ja. Ha ne legyen itt háborgatás, visszarakom. Már akkor voltam. A buzát azt még nem maradtam le, mert még nem érett meg mind. Ez mi? Wool. Hoppá, itt már legyújt egy állat. Hát majd szerintem akkor itt ez lesz olyan farmland körülbelül. Onnan most kiírtam ezt az egy tehenet, mert ez itt letapos mindent. Még itt is van. Úristen, hát mondom, ez egy farmland lesz. Farmerom a 2 majdnem. Nézzétek már, ez is mennyi. Hoppá! Itt is mennyi van? Ott is, mert még ott is van. Hát ez kitűnő munka lesz számomra, itt fogok aratgatni. Na, itt mi van? Remek, hogy ezeknek vagy nincs ajtajuk, és van benne egy létre, az semmi más, vagy ilyesmi. Ez gondolom ilyen raktárház. Esett egy mag. Még itt is van. Még ilyen kut is van. Milyen mély ez? Nincs ott semmi. Nincs csak agyarám föl. Ez jó kis világ. Most nem tudok kimenni. Kitöröm magam. Csak próbálok valahogy fennmaradni a vízen, ez az. Vissza is zárom. Milyen jó kis megoldás ez itt a farmra. Még nem is gondoltam ilyenre. Láttam már képeket NPC falukról, de még soha nem találtam. Jó kis falu ez. Akkor majd mondom, lehet videó kívül képítek egy kis utat ide. Olyat is tervezek, de néztem egy gyerek videóit, azt hiszem valami medve 3000 lehetett. Kicsit elnézést a kifejezésre, de szerintem kicsit szánalmas volt, hát hogy úgy csinálta a videóit, hogy felvett 5 részt egy világába, addig még izgalmas is volt, azt utána össze-vissza váltogatta a sorozatait, meg egyből pályákat kért, meg blogot készített, meg multiplayer szerverre várt minden embert. Én most csak az Attis TV túlélés törvényeit nyomom. Majd lehet, hogy valamikor csinálok egy
tört bakitos szervert. De hát ez még egyenlőre számomra titok, hogy mit hoz a jövő. Nem jó kutakodni a jövőben. Látjátok, szépen kifákjáztam itt, mivel és nem a fényt, hanem a embertől, ez például a Survival szigeten nagyon jól tud jönni, ez az ismeret, amit most fogok nektek elárulni, hogy ha én például egy szigeten, itt ez a sziget, és én itt állok, akkor tőle minden irányba csak 24 kockányira spawnolnak zombik. És ilyen nagyon jó lények, ellenséges lények, így ez egy nagyon kis taktika lehet például szörnyvadászatra. Láthatjátok, találtam sok szenet, találtam egy pumpkint, és találtam pár agyagot, mi is volt az angol, nem tudom, agyagot, amiből csináltam magamnak egy darab téglát, és most valamit mutatok, figyeljetek, lehet tudjátok. Farmer, aki megőrült. Na, vegyük le, ez nem tetszik, így jobb. És ebből szerintem eljutok, hát honnan is csak egy fákját. Innen. És akkor csinálok magamnak egy Halloween-i tököt. Jack-o'-lantern. És akkor ez például... Van fám? Igen, van. Így nem jött akartam. Na mindegy, legalább van. Na, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ezt visszaveszem. Ja, várjunk. Pleasure plate. Erre elvileg rá tudom rakni. Na már! Így sem. Fupriganek tudtam a technikáját. Várjunk, nem is ide rakom. Tudok egy jobbat. De az kéne, mi is kell a táblához? Ja, megvan. Pontosan? Na, tegyük le. Ezt kiírtam. Hát ez a legjobb módszere, mert tényleg rárakni kell. Mert az nem tud megállni a levegőbe, az a baj. És hát így meg tud, de hogyha csak így le akarod rakni valahova, akkor nem áll meg. Legalábbis én így tapasztalom, aztán hát, csak nekem van valami bugom, mindig. Fát azt azért felszedem. Vigyázz. Ott is. Háza. Menj. Innen. Innen. Menj innen el. Thanks, be. Ott is. Így, né. Remek. Kicsit csesztezek. Csinálok egy másikat, mert... nem, még nem kell. Hát jön a zene, ez az. Oda rakom, sticket. Mennyi van? Találtam 2 bőrt is, és már van 4. Abból is csak cipőjön. Ezt is berakom, meg az egy búzát is. Várjatok. Hát, hogy még ebből is kéne levenni egy kicsit. Hát, ebből a részben nagyon nem tudok. Hát még első éjszakai azért még játszok. Vagy majd. Egyszer csak elköszönök. Nem tudom, mit kéne. Megvan. Kicsit kertészkedek. Van cobblestone-om? Ja igen, lett jó sok cobblestone-om, mint láthatjátok. Na szerintem ez a videó ennyi volt. Így kell kapát csinálni. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok, én ott is voltam.